Két év kényszerszünet után ismét megrendezték városunkban a sportmajálist május 1-én. A fehérváriak körében nagy népszerűségnek örvendő rendezvényen idén 38 klub vett részt a jóhangulatú felvonuláson, a Petőfi szobortól a MOL Aréna Sóstóig, ami több mint 1500 főt jelentett csak a sportegyesületektől. Mellettük pedig meg annyi székesfehérvári kísérte el az egyedülálló rendezvény résztvevőit. A stadionban Cserpalkovics András polgármester köszöntőjében kiemelte, Székesfehérvár büszke lehet arra, hogy a majálissal is megerősíti sportváros jellegét, és büszke lehet azokra a sportolókra is, akik meg annyi dicsőséget szereztek városunknak és Magyarországnak. Alapvetően ami gyönyörű volt, az a rengeteg gyerek, rengeteg fiatal, a legkülönbözőbb sportágakban, amihez közösség tartozik a városban, ők pedig ahhoz a közösséghez tartoznak. Ezt tudja adni a sport és a kultúra, mint a város két igazi közösségformáló ereje. És sajnos az elmúlt két évben a járvány miatt nem lehetett sportmajálist rendezni, szervezni. Én nagyon örülök, hogy most megtarthattuk, hogy ilyen gyönyörű időben és gyönyörű helyszínen tudtuk ezt megtartani. A vonulással együtt azt hiszem, hogy szépen reprezentálja azt, hogy miről is szól a sport és a sportélet Székesfehérváron. Varga Tamás országgyűlési képviselő beszédében megerősítette, Székesfehérvár számára kiemelten fontos a sport. Fehérváron a május 1-e a sport és majális együtt a sportmajálison találkozhatunk két kihagyott esztendő után ismét. Amikor reggel megérkeztünk ide az arénához, akkor egy csönd volt és kihaltnak tűnt a stadion előtti tér, és aztán hirtelen megérkeztek a Petőfi szobortól indult sportolók, és megtelt a tér, megtelt az aréna. Fantasztikus élmény volt együtt lenni a sportolókkal. Köszönjük szépen a sportolóknak, a sportvezetőknek, edzőknek azt a sok-sok élményt, amit minden évben szereznek nekünk. A köszöntőket követően Cserpalkovics András adta át az idei elismeréseket a Székesfehérvár sportjáért kitüntetetteknek. A rangos díjat ebben az esztendőben a MOL Fehérvár utánpótlás technikai vezetője, Németh János is kiérdemelte. Bízom benne, hogy még sokáig tehetem azt, amit teszek a városnak a sportjáért, iskoláért. Nekem minden iskolával azon kívül, hogy nincs akadémiánk, nincs iskolánk, de annyi, mintha lenne, mert minden iskolával, óvodával mindenképpen van személyes kapcsolatom, és a gyermekeinknek a tanulása, elhelyezése, sportolása nagyjából így biztosítva van. Ugyancsak Székesfehérvár sportjáért díjjal jutalmazták a város sportjában kiemelkedően végzett munkájukért az Alba Volán Sportklub öttusa szakosztályát, a díjat Vörös Zsuzsanna olimpiai bajnoka klub alelnöke, illetve elnöke Tóth István vehette át. Azt gondolom, hogy minden kitüntetésnek örülni kell, és nagyon büszkék vagyunk rá, hogy ezt a kitüntetést is megkaphattuk. Én azt hiszem, hogy ha valaki végig tekint azon a múlton, amivel mi rendelkezünk, és remélem, hogy az előttünk álló jövő pedig ezt fogja majd igazolni, hogy folyamatos építkezés volt. Az ünnepi megnyitót követően benépesült az aréna környéke is. A sportegyesületek bemutatókat tartottak sátraiknál, és a színpadon beszélgettek az érdeklődőkkel a sportágakról, illetve az egyesületek munkájáról, akik aztán kipróbálhatták magukat a különböző sportágakban is.